Elindult a visszaszámlálás, a gyerekek már nagyon várják, hogy elkezdődjék a vakáció, vége legyen a tanévnek. A szülők viszont egyre nagyobb gonddal szembesülnek, hiszen valahogy meg kell oldani az elhelyezését a gyerekeknek, szórakoztatását, ellátását 10 héten keresztül. Remek megoldás lehet a tábor, persze nehéz választani a kínálatból, meg az is nehéz kérdés, hogy mikortól engedjük a gyereket, ebben aztán szakértő véleményét kérjük. Tóth Béla táborszervezési szakértőnk, jó reggelt kívánunk, ad majd tanácsokat mindjárt. Hogy fogjunk neki? Tehát mi a legelső, amit át kell gondolnunk, mikor keresünk tábort? Első dolog, amit mindenképpen érdemes eldönteni, hogy napközis vagy ott alvós tábort keresünk. Ugye ez azt jelenti a napközis, hogy reggel viszem a gyermeket, délután pedig hozom el a gyermeket. Az ott alvós pedig ugye a klasszikus tábortípus, amikor elviszem egyik nap, és néhány nap múlva megyek, 5-7-10 nap múlva megyek a gyermekért. Alapjáratban ezt korosztály alapján szokták besorolni, napközis tábort már 3-4 éves kortól lehet igénybe venni, általában ez nagyjából 10 éves korig bezárólag, 10-12 esetleg, az ott alvós tábor pedig 5-6 éves kortól már vannak ilyen táborok. Már ha olyan típus a gyerek, hogy 5 évesen pont ezt szeretem mondani, hogy alapjáratban ugye nagyon sok sokszor korosztály alapján határozzuk mi ezt meg, de főleg az ott alvós esetében inkább érettséget érdemes nézni. Vannak olyan gyerekek, akik 5 évesen simán el vannak az ott alvós táborban, valahol 8-9 évesen is még napközist érdemes. Illetve azért nagyon komoly financiális vonzata van ennek, aki még nem vette a bátorságot, hogy mondjuk megnézze, hogy egy ott alvós tábor mennyibe kerül. Mire számítson? Lényegesen drágább, mint a napközis, vagy ahhoz képest lehet, hogy csak elenyésző a különbség? A jó hír az az, hogy mindkét tábortípus esetében igaz, hogy a tavalyi évről az idei évre nem nagyon változtak az árak, szóval elsősorban stagnáltak. Átlagos árakat tudok mondani, a napközis táborok esetében ez olyan 15-20 ezer forint közötti összeget jelent egy 5 napos időre, így van, az ott alvósnak az átlaga pedig olyan 30-35 ezer között van. Mind a két ár esetében hangsúlyozom, hogy ez átlag. Van olyan az általunk üzemeltetett weboldalon például olyan tábor, ami 5-6 ezer forint, de van olyan is, ami 180-190 ezer forint, szóval ez óriási. Ezek azért nagyon nagy szélsőségek, de így tényleg van. azért a középarányt mondta, ami ugyanúgy megterhelő a szülőknek, és azt gondolom, hogy fölé azért már elég nehezen mehetnek a táboroztatók, mert nem fognak jelentkezni rájuk. Milyen tematikájú vagy milyen felépítésű táborok közül válogatnak manapság a szülők? Azt tudom mondani, hogy a leginkább kedvelt táborok jelenleg azok a sporttáborok, utána vannak a kaland és kézműves táborok, és az idegennyelvi táborok vannak a 4. helyen. Ami nagyon fontos és érdemes kiemelni, hogy hál' Istennek eljutottunk arra a szintre, hogy a táborszervezők felismerték, hogy érdemes már az árakat már nem nagyon tudják csökkenteni, úgyhogy igyekeznek a minőségi oldalról, vagyis program oldalról több mindent belepakolni abba, amit a gyerekek átélhetnek. Ugye nagyon fontos az, hogy a gyermeknek az, hogy most elmenjen egy Balatonpartra vagy Velencei tópartra, könyvet olvasni, ez nagyon unalmas, nekik nagyon fontos, hogy sok-sok program legyen. Ahogy az utazásoknál, utazás befizetéseknél szoktunk arról említést tenni, hogy mennyire all-inkluzív vagy sem. Mondjuk egy kézműves tábornál az előbb említett átlagárhoz képest milyen többletköltségekkel kell még számolni, vagy kell? Tehát mondjuk a fazekas táborban adják az agyagot, vagy azt majd még pluszban kell állni a szülőnek? Az esetek döntő többségében olyan árak vannak, amik tartalmazzák a tábor programjának a költségét. Egy-egy tábor esetében van olyan, hogy mondjuk belépőket esetleg, hogyha valamilyen extra programmal viszik a gyerekeket, az pluszba kell, de ezt már a tábor leírásánál kötelező is feltüntetni. Általában tudjuk is. Na most, ha összehasonlítjuk a kézművest, vagy a sporttábort és sporttábort, melyik a jó tábornak a legfőbb ismérve? A jó tábornak a legfőbb ismérve az az, hogy nagyon-nagyon sok minden program, újdonság, élmény éri a gyermeket. Nem szabad olyan sem, hogy fél órára ülnek a faházban és egymást nézik a gyerekek. Nekik folyamatosan programok kellenek, amiben mi lehet, hogy nagyon belefáradnánk egy nyaralás alkalmával a mókuskerékből kiszállva, nekik pont ilyenre van szükségük. Minél több ilyesmi van, annál jobb. Ami még nagyon fontos, és erre nagyon felhívnám a kedves szülők figyelmét is, hogy mindig kérjünk B-tervet a táborszervezőtől. Ha van egy vizes tábor, és mondjuk ma már tudjuk azt, hogy nyáron nem feltétlenül van 30 fok folyamatosan, akkor legyen B-terve a táborszervezőnek, hogy akkor mit csinálunk, a rossz az idő. És hogyha nem jön be a dolog, működik bármiféle garanciatáborok esetében, szóval azon kívül, hogy a honlapon reagálunk, hogy nem jött be és nem ajánljuk jövőre másoknak, bármi védheti a szülő és a gyerek érdekét? Ami nagyon fontos, hogy ugye mi azon táborokat tudjuk nézni, akik jogilag rendezetten működnek. Ezek a jogilag rendezetten működő táborokkal ugye valamilyen szerződést kell, hogy kössön a kedves szülő. Szóval ez nem csak egy telefon meg egy átutalás, hanem legyen igenis valamilyen papíros, amin le van írva a nagyságrendi program, nagyságrendi B-terv, szóval igenis, hogy mennyit fizetek érte, és ez alapján igenis, hogyha nem valósítja meg a táborszervező, akkor ugyanúgy, ahogy bármilyen más szerződés esetében tudok garanciát érvényesíteni.
Amellett- bocsánat, csak annyi, hogy de ez viszont nagyon fontos, hogy igenis legyen papírom erről a dologról. Persze. Amellett, hogy a szülő arra az 1 vagy 2 hétre biztonságban tudja a gyermekét, akár ott a olvasótábor, akár nem is. Amellett, hogy a gyerek mondjuk jobban megtanul úszni a sporttáborban, mi az, amiért még ajánlható, amiért jót tesz a gyereknek egy ilyen nyári tábor? Igazából Mit tanulhat belőle? ami kifejezetten fontos, az az, hogy a gyerekeknek ma már a tábor az nem csak és kizárólag egy gyermekfelügyelet, vagy egy vakációs üdülés, hanem a gyermekek szocializációjában nagyon-nagyon sokat segít, illetve nagyon jó programok vannak, és ezáltal nyitottságot, új szabályrendszerhez való alkalmazkodó képességet, és minden egyebet tanulnak. Nagyon jó az, hogyha egy gyermek ki tud szakadni, és egy más rendszerbe megpróbálja beleilleszteni magát. Itt lehet, hogy kevésbé szigorú a pedagógus, de lehet, hogy szigorúbb. Lehet, hogy nem fogják hagyni neki, hogy ő egye meg az utolsó kocka csokit, vagy utolsó almát, vagy Csupa bármi. új élmény, új kapcsolat. Így van. Esetleg segít egy kicsit, ha legalább egy cimborát visz magával, azzal könnyebb elindulni, de már is Könnyebb elindulni, megoldódik. így van. Így Nagyon van. Köszönjük szépen szépen. köszönjük. Én is nagyon köszönöm.